városokra. Szóval ez itt a restaurált rész, és ott pedig zajlik az újjáépítés a háború után. Bent folyik a munka, csak ott nem annyira szabad videózni, azt mondták. Szóval ez a rész itt leomlott a földrengés miatt. Itt is üzletek voltak, csak a háborúban megsemmisült ez a rész. És ott a Citadella, Aleppo vára. Reggel és reggeli Aleppóban. Aleppo Szíria második legnagyobb városa, több mint 2 millió lakossal. Aleppo arab neve Halep, és ez itt a Halep Merkez, Halep tér. A polgárháború idején 2011-ben ezen a téren egy nagy demonstrációt is tartottak Assad elnök mellett, illetve merényletek is voltak itt. A felvételek a 2024. november-decemberi szíriai fordulat előtt készültek, ezért is látható mindenütt az azóta elmenekült Bashar al-Assad elnök portréja. Mostanra ezeket a képeket természetesen eltávolították. Furcsa érzés most visszanézni ezeket a felvételeket. Ebben az epizódban és a többi részben is minden esetre többször fogjuk látni még képeken Bashar al-Assadot, illetve apját, Hafez al-Assadot is, aki 1971 és 2000 között volt Szíria elnöke. Az Assad ellenes felkelő csoportok az egész világot meglepetésként érő összehangolt akcióval 2024. november 30-án foglalták el Aleppót komolyabb harcok nélkül. Hát akkor induljunk el a városba. Ez volt az egykori legmenőbb hotel itt Aleppóban, és nevezetes személyiségek fordultak meg itt. Például Agatha Christie is lakott itt, és onnan arról az erkélyről követték például a francia csapatok bevonulását is a helyi notabilitások. És mutatom ezt az ideiglenes kaput. Ez egy ágy matrac rugóból lett kialakítva. Nem találtuk itt a tulajdonos, visszajövünk később, viszont itt mutatom, hogy az épületeken milyen károkat okozott a földrengés, ilyen repedések vannak. Tehát rengeteg olyan épület van, amely ugyan nem omlott össze, de lakhatatlan pont amiatt, mert nagyon veszélyes ilyen állapotukban visszaköltözni beléjük. Haladunk tovább az óváros felé, itt a város egyik nevezetessége a Bab al-Faraj óratorony látható. 1899-ben épült, amikor Aleppo még az Oszmán Birodalom jelentős városa volt. Aleppo a világ egyik legősibb folyamatosan lakott települése, mintegy 8000 éve élnek itt emberek lényegi megszakítás nélkül. Voltak itt amoriták, szeleukidák, rómaiak, perzsák. Az arabok 637-ben foglalták el, azután pedig többször cserélt gazdát a bizánciak, illetve különféle muszlim államok között. A kereszteseknek nem sikerült bevenniük a várost, 1183-ban viszont régi ismerősünk Szaladin kezére került. Az Oszmán Birodalom 1516-ban, tehát 10 évvel a mohácsi csata előtt foglalta el ezt a várost. Aleppo jelentőségéről sokat elárul, hogy hosszú időn át az Oszmán Birodalom harmadik legnagyobb városa volt, csak Isztambul és az egyiptomi Kairó előzte meg lakosságszámban. Érdekesség, hogy a Szuezi csatorna 1869-es megnyitása nem tett jót Aleppónak, onnantól a fő kereskedelmi útvonalak elkerülték a várost. A következő csapást az Oszmán Birodalom felbomlása jelentette. A város a francia mandátumterület, majd az önálló szíriai arab köztársaság része lett, gazdasági hátországának nagy része és fontos kikötője viszont Törökországban maradt. Eközben pedig Szírián belül is Damaszkusz lett a legfontosabb és legnépesebb város. Ez volt itt Aleppo óvárosának a fala. Ez itt az Antiókiai kapu, ideje bemenni az óvárosba. Hello. Hello.
Ez pedig a világ legrégebbi ismert fedett piaca, ahova most be fogunk menni, Aleppo szukja. Aleppo fontos állomása volt a Kínából Európa, illetve a Közel-Kelet felé haladó selyemútnak is, nem véletlenül jött itt létre az egyik legjelentősebb szuk, vagyis piac, bazár. Az Al-Madina szuk a világ legnagyobb fennmaradt ősi piaca, utcáinak hossza összeadva mintegy 13 kilométert tesz ki. Egészen izgalmas élmény volt itt sétálni. Ruhaárusok, kézművesek, rézművesek, hentesek, fűszerárusok. Az árucikkek, például a cipők kicsit átalakultak, de amúgy nem sokban különbözhet ez a mostani élmény attól, mint amit több száz éve tapasztalhatott itt az utazó, vagy bevásárló, vagy kereskedő. Ez pedig egy régi karavánszeráj, vagyis hán, itt a bejárat. Kicsit romos. Itt egy ilyen mini bejárat. És hát itt sajnos nem volt elég a háború, a földrengés leomlasztotta ezt a részét. Ott azért belövés nyomai is láthatók. Ott jártam, amikor éppen gőzerővel folyt az óváros és benne a szuk újjáépítése. Ezek a fiatalok egy mecset újjáépítésén dolgoztak. Szomorú történet, hogy sok esetben már részben felújított épületek omlottak össze a 2023-as földrengésben. De az életkedv töretlennek tűnt. Ez is egy olyan rész, amelyet a háború után már helyreállítottak, aztán pedig jött a földrengés, és újra lehet kezdeni az egészet. Egy érdekes kombináció, itt zsidók laktak korábban, ennek köszönhető a Dávid csillag, utána keresztény időszakból egy freskó, és végül egy arab felirat a későbbi tulajdonostól. Ez itt egy felújított rész, ezt most fejezték be pár hónapja. Egy újabb hán, karavánszeráj. Itt belül pedig keresztet is találhatunk. Tehát keresztények is használták egy időben ezt az épületet. Állítólag templom is volt itt. Itt a szukban volt még egy feladatom, zátárt kellett vennem. A zátár a közel-keleti konyha egyik legjellemzőbb fűszerkeveréke. Szóval jöjjön egy aleppói fűszerbolt. És megkóstoljuk a zátárt. Ez pedig az aleppói paprika. Csípős és kevésbé csípős kivitelben. Na most kértem aleppói paprikát és zátárt, amit most fog összemixelni nekem itt a mester. Szóval ez lesz itt az aleppói zátár, ebből, meg abból, meg abból. De miből is van ez a zátár? Egyrészt magából a zátár nevű fűszernövényből, ezt magyarul elvileg izsópnak hívják, de őszintén én nem találkoztam korábban ezzel a névvel. A zátáron kívül a kicsit savanykás ízt adó szumák, magyarul szömörce és szezámmag kerül bele, és még régiótól függően egyéb összetevők. Én nagyon megkedveltem, humuszhoz is fogyasztják, húsokhoz is, de akár olívaolajas kenyérre is lehet szórni. Az aleppóit tartják egyébként az egyik legfinomabb zátárnak, korábban több libanoni ismerősömtől is kaptam ottani helyi zátárt. És ahogy ez lenni szokott, természetesen mindegyikük azt mondta, hogy az ő anyukája készíti a világon a legfinomabb zátárt, úgyhogy itt most nem is hirdetnék eredményt. Na, bevásároltunk kevés fűszert, ez a 2 zacskó paprika meg a fél kiló zátár, összesen volt 23 000 pénz, ami hát 3 euró sincs. Azt mondta a mester, hogy azért rakja így, és nem keveri össze, hogy látszon, hogy miből van. Mert a többi helyen eleve összekeverve adják, és akkor ott lehet trükközni az arányokkal, de ez a tuti. Sokan.
Szóval ez itt a restaurált rész, és ott pedig zajlik az újjáépítés a háború után. Bent folyik a munka, csak ott nem annyira szabad videózni, azt mondták. És itt pedig most át tudunk menni. Aha. Szóval ez a rész itt leomlott a földrengés miatt. Szóval ez a mecset is a háborúban megsemmisült, itt még a romokat is látjuk, és most közös erővel keresztények és muszlimok építik újjá. Itt is a UNHCR segít, tehát az ENSZ menekültügyi szervezete. 1979 és 1981 között volt már itt Aleppóban egy iszlamista felkelés, amelyet az idősebb Assad, Hafez al-Assad seregei vertek le. Aleppó történelmének az egyik legszomorúbb fejezete aztán a 2012 és 2016 közötti polgárháború volt. Ekkor a város jelentős része az Assad rezsimmel szemben álló felkelők kezére került, a kormányzatnak pedig csak orosz légitámogatással, brutális módszerekkel, főleg az óváros pusztításával sikerült 4 év alatt kiűznie innen a felkelőket. Gyakorlatilag szétbombázták az óvárost. Ez alatt a becslések szerint több mint 30 000 ember vesztette életét, Aleppó óvárosa pedig nagyrészt romba dőlt. A városban további merényletek történtek és kisebb harcok folytak itt egészen 2020-ig. Ezután viszonylagos nyugalom honolt, és ahogy a szúkban is láttuk, nagy erőkkel indult meg Aleppó újjáépítése. Itt is üzletek voltak, csak a háborúban megsemmisült ez a rész. És ott a Citadella, Aleppó vára. És itt még látható a korábbi elnök Hafez al-Assad, jobbra pedig a fia Bashar al-Assad, aki ott járt, amikor még Szíria elnöke volt. Ahogy már említettem, 2024. decemberében menekült el Szíriából, mégpedig Oroszországba. Ezek a képek azóta már természetesen nincsenek itt. Az aleppói vár területén már a Krisztus előtti 3. évezredben is volt élet, volt település, aztán utána rengeteg civilizáció hagyta rajta a kezenyomát. Amit most látunk, az leginkább az Aljubida korszaknak és az utána következő Mameluk féle uralomnak az eredménye. Az Aljubidák ugye Salah ad-Din leszármazottai voltak, tehát ugye 1200-as évek, vagy 1100-as évek vége. Szóval ez nem egy keresztes vár, ezt nem a keresztesek, nem európaiak építették, hanem elsősorban az Aljubidák és a Mamelukok. Itt a polgárháború során károk érték, és a 2018-ban nyitották meg újra a látogatók előtt, hogy aztán a 2023-as földrengés után megint lezárják, mert ahogy egyébként innen is látható, károsodott az épület. Az ott a régi bizánci templomnak volt a tornya, utána pedig az Aljubida mecsetnek a minaretje, és itt látható, hogy például ennek a toronynak is a teljes oldala leomlott, meg ott is, és ott is a földrengés miatt. Aleppónak van egy érdekes magyar vonatkozása is, itt halt meg a magyar történelemből is ismert lengyel hadvezér Bem József, Bemapó, lengyelül József Bem. Ő az 1830-as években részt vett az oroszok elleni lengyel felkelésben, majd a magyar szabadságharc idején 1848. novemberétől az erdélyi magyar erők főparancsnoka volt. A szabadságharc bukása után 1849. augusztusában sok magyarral együtt az Oszmán Birodalom területére menekült. Az oroszok más lengyel felkelő vezérekkel egyetemben az ő kiadatását is követelték az oszmánoktól. Hogy ezt elkerülje, felvette az iszlám hitet, máskülönben a törököknek ki kellett volna adniuk őt az oroszoknak. Az immár
muszlim hitre tért Bemet, új nevén Murád pasát Aleppo katonai kormányzójává nevezték ki, itt levert egy helyi oszmán ellenes lázadást is. 1850-ben halt meg, tehát nem sokkal ideérkezése után. Az utolsó mondata állítólag ez volt: Lengyelország, nem én szabadítalak fel. Aleppóban temették el, és a hamvai csak 1929-ben ünnepélyes körülmények között Magyarországon keresztül szállították haza szülővárosába, a lengyelországi Tarnówba. Azt mondja az ember, hogy valami nagyon harcias szónoklatot hallunk itt, de megkérdeztem, és itt az megy a felvételről, hogy van nagyon olcsó pizsamánk, és gatyáink, és cipőink, úgyhogy gyertek ide vásárolni. Szóval nem kell semmi rosszra gondolni, csak nagyon ilyen agresszíven hangzik, agresszív marketing. Elhagyjuk Aleppót, és Hama felé vesszük az irányt. De előbb a város szélén még beugrottunk pár kézműves boltba. Aleppó messze földön híres volt a rézművességéről, és például a szappangyártásáról is. Rézzsiráf. Rézdervis, réztank, rézágyú, rézvadászgép, réz, mondjuk cserebogár, rézelefánt, réz hattyú, rézkutya, réztele, rézkobra. Elvileg ez itt a világ legnagyobb szappan tömbje. Ez itt 1520 kg, itt látható aleppói szappan. És ezek itt kilóárak, tehát mondjuk a 18 000 az nagyjából 2,5 euró, tehát ebből 1 kiló kerül 2,5 euróba. Ezek szépek, ezek a saktámlák. Megérkezünk Hamába. 1 millió lakosával ez Szíria negyedik legnagyobb városa. Hama már 1964-ben is egy szunnita felkelés központja volt, aztán a 80-as évek elején is. Felkelés leverésekor 1981-82-ben a kormányerők súlyos tömegmészárlást hajtottak itt végre. Az akkori eseményekben több 10 000 ember meghalt, és a város jelentős része elpusztult. Ezek tehát jóval a 2011-ben kezdődött polgárháború előtt történtek. Aztán feltűnnek a város első számú nevezetességei, a középkor óta fennmaradt vízkiemelő gépezetek, a nóriák. Megérkeztünk Hama városába, ez ebből a feliratból is kiderül, és ez a város elsősorban ezekről a vízkerekekről nevezetes. Itt van az Al-Assi folyó, ez görögösen Orontésznak hívják, és eredetileg arra szolgáltak ezek a kerekek, amiből összesen még azt hiszem 17 vagy 19 van, hogy ebből a folyóból vizet emeljen fel ebbe a vízvezetékbe, illetve több vízvezeték is volt, ott is látható egy. Ezek látták el a várost vízzel. Most már ez a funkciójuk nincs meg, de meghagyták őket turista látványosságként. Érdekes nyikorgó hangjuk van.
nem mindegyik kereket használták csak a vízvezeték ellátására. Itt a nagyobbikat például igen, de a kisebbiket itt, meg ezt is vízimalomként használták, tehát őröltek vele terményeket, gabonát. Itt is állt egy valahol. Hama ez egy konzervatívabb város, mint például Damaszkusz. Aleppóban is elég sok nőt láttam, akik nem csak hogy hijabot viseltek, tehát ami szabadon hagyja az arcot, hanem nikábot, ami csak a szemet hagyja szabadon. Itt még többen vannak ilyenek, és még egy érdekesség, hogy Aleppóban nagyon sokan voltak kékszeműek. Ez nekem újdonság, de egyébként itt is, vagy lehet, hogy csak ki vagyok hegyezve a témára, és több kék szeműt látok, de ugye erre nem annyira számít az ember. Ja, meg itt néznek meg legtöbben külföldiként, tehát itt így tényleg így bámulnak sokszor. Ez máshol nem volt. Szíriai utazásom során ez volt az egyetlen város, ahol feszültséget éreztem. Több helyitől is bizalmatlan pillantásokat kaptam. Sőt, utitársamat, amíg én egy mecsetben voltam, megpróbálták kirabolni. A hámei künefe. Nagyon édes, de finom. Édesebb, mint amiket eddig ettem, meg ez nem ilyen nyúlós, sajtos. Kicsit ilyen baklavás, amiatt, hogy nagyon mézes. Finom. Most pedig jön a harissa. Ez a másik dolog. Ez olyan, mint hogy egy túrós lenne. Iftárra váró étterem Hamában. Hama a 2024-es Assad ellenes offenzíva idején Aleppo után pár nappal, december 5-én került a felkelők kezére.